Sziasztok! Ez itt a Culinarius YouTube csatornája és a Fűszeriskola, amiben a világ legjobb fűszereivel főzünk. Ugye lassan most már rákanyarodunk az ünnepekre, úgyhogy ahogy látjátok, picit ráhangolódunk most már díszletekben, a konyhában és természetesen az ételekkel is, úgyhogy most már olyan recepteket szeretnék veletek megosztani, amit már az ünnepekre majd be tudtok vetni. A mai fűszer, amit választottam, az egyik kedvencem, ez egy csípős chili paszta, mégpedig a harissa elnevezésű fűszerkeverék. 2 ételt szeretnék megosztani veletek, lesz egy vega étel, egy sült édesburgonya, harisszás, narancsos mázzal, és egy garnéla, szerintem mind a 2 akár a karácsonyi vacsorai asztalon is megállja a helyét. Harissa, az észak-afrikai konyháknak egy jellegzetes fűszerpasztája, ez Tunéziából származik egyébként eredetileg. Ilyen fűszeres, csilis, sűrű paszta, napon szárított csili van benne, amit utána fokhagymával és köménymaggal, nem romai köménnyel, hanem tényleg köménymaggal és sóval darálnak le, és utána nagyon sok mindenhez használják, ez az alapváltozat. Aztán természetesen, mint minden ilyen típusú fűszernél, ahány család, ahány régió, annyi különböző változat. Itt is most egyébként 2 fogok nektek mutatni. Az egyik ételt egy ilyen rózsás harisszával fogom készíteni, és a másikat, amivel kezdünk, a vegát, az édesburgonyásat, az pedig az egyik kedvencemmel. Ezt nagyon örülök, hogy felfedeztem. Ez egy sárga barackos harisszapaszta, tehát aszalt sárga barack van benne, ezt látjátok is az állagában is, hogy egy picit ilyen sűrűbb, tömörebb, egy picit édesebb is. Na, ez az első étel, amit mutatok, ez egy harisszás sült édesburgonya, egy ilyen citrusos szalszával és egy stracciatella sajttal. Az édesburgonyát először előkészítem, ezt sütőben meg fogjuk sütni, ilyen hosszú hasábokra szeletelem fel, héja maradhat rajta, természetesen meg van mosva. Én nagyon szeretem, hogyha ilyen rusztikus a tálalás is, úgyhogy nem kell szerintem túl elegánsra hangolni még egy ilyen ünnepi menüt sem. Az édesburgonya szuper egészséges, nagyon magas a béta-karotin tartalma, A-vitamin, sokkal jobb, mint hogyha krumplit fogyasztanánk, úgyhogy jó forró sütőben, egy olyan 220 fokos légkeveréses sütőben szoktam készíteni, és ugye ennek a főszereplője, meg az ízesítője, ugye ez az ikonikus mai fűszer, a harissa lesz, viszont miután az egy picit ilyen édeskés, ugye aszaltsárga barack van benne, nem szeretnénk, hogyha ráégne a végére, ezért egy kicsit elő fogom sütni az édesburgonyát, és csak a második szakaszban kerül majd rá ez a harisszás máz. Úgyhogy olívaolaj, só és bors kerül rá csak első körben. Ezzel összeforgatjuk. Jó, elrendezzük. És mehet is a sütőbe, első körben 220 fok, légkeverés, körülbelül 20 perc. Miközben elősütjük az édesburgonyát, 2 dolgot fogok előkészíteni. Az egyik maga ez a harisszás máz, amivel majd be fogjuk forgatni, a másik pedig egy ilyen pikáns szalsza, hihetetlenül egyszerű alapvetően, ezért is imádom ezt a harisszát, mert ezt annyira sok mindenhez lehet használni. Van ez az aszalt sárga barackos, amit ehhez az édesburgonyához használok, és van a rózsás, azt majd a garnélához fogom. Szóval az aszalt sárga barackos, ebből 2 teáskanálnyi kell. Tényleg nagyon sok mindenhez lehet használni, például mindenféle ilyen zöldséget lehet vele marinálni, vagy mázakat készíteni, az édesburgonya adja magát, akkor ilyenkor szezonban sütőtök, padlizsánra is nagyon klasszul lehet, egy sárgarépát mondjuk úgy süt meg az ember, hogy ugyan egy ilyen aszalt sárga barackos harisszás masszába forgatja bele, tehát nagyon jól lehet zöldségekhez használni, majonézbe, joghurtba, mártogatósokba keverni, tehát mondjuk, hogyha itt már ilyen hagyományos karácsonyi időszakban vagyunk, akkor például akár, hogyha ebből a harisszából egy picikét belekevertek mondjuk tényleg egy ilyen joghurtba vagy majonézbe, akkor például a hagyományos rántott halat is egy kicsit fel lehet dobni azzal, hogy egy ilyen különleges csilis kis dippet, mártogatót készítetek hozzá. Pici olívaolaj, amivel fellazítjuk, illetve egy egész narancsnak, egy ilyen kisebb narancsnak a reszelt héja megy bele. Nagyon jól passzol ehhez a chili pasztához is, meg az édesburgonyához is. És még a narancs levéből is teszek bele egy picit. Körülbelül annyi olívaolaj és narancslé kell csak hozzá, hogy egy picit fel tudjuk lazítani ezt a tömörebb pasztát.
krumpli az még bőven sül, viszont közben még egy másik dolgot is előkészítek, ez pedig ez a bizonyos pikáns szalsza, amit ígértem, ami a következő dolgokból fog állni. Ugye mindegyiknek az a funkciója, hogy egy kicsit ezt az édességet, ezt az édes összhatást kibillentsük, ezért kesernyés, citrusos, pikáns fanyarízek kellenek hozzá, úgyhogy így válogattam össze ezeket a hozzávalókat, amiből a szalsza készül. Van egyszer ez a különleges sóban eltett citromunk, ez a marokkói konyhának a jellegzetessége egyébként, így néz ki. Ha felvágjátok, akkor fogjátok látni, hogy az a belső közepe, maga a gyümölcs, az már nagyon puha, és az nem is finom igazából, hanem itt tényleg a héját használjuk az egésznek, tehát úgy érdemes használni, hogy levágjuk belőle ezt a citrompépet tulajdonképpen, tehát a belsejét, és csak a héját használjuk, tehát egész picire, minire felkockázzuk ezt a citromhéjat. És itt tényleg érdemes picire kockázni, mert elég erőteljes ízű, tehát hogy így önmagában nem finom, tehát hogyha így egy ilyen nagy darabot ebből megkóstoltok, akkor szerintem nem túl jó, de picire felvágva nagyon-nagyon felfrissít mindenfélét, tehát ilyen szalszákhoz is hozzá lehet tenni, rá lehet szórni akár ilyen piros paprikás, klasszikus magyar ételekre, egyébként ugye a Széll Tamásnak az egyik ikonikus étele a gulyásleves, aminek a tetejére pont ilyen eltett citromból tesz egy ilyen kis frissítő kiegészítőt. Tehát akkor a pikáns szalszánkhoz van egy felaprított sózott citromhéjunk, van felkarikázott kis törpenarancs kumkvat, nagyon finom. Egyébként ezt így, ahogy van, héjastul eszi az ember, pont a héja az, ami édes, a közepe pedig inkább ilyen citrusos. Aztán van felkarikázott, magozott olajbogyónk, és egy kis durvára aprított petrezselyem. És ehhez jöhet egy pici olívaolaj, ez fogja össze. Egy pici bors. Ha jól látom, néhány perc múlva elkészül az édesburgonya is, megvan a máz, ami rákerül, és megvan a szalsza, ami majd a tetején lesz. No, az édesburgonya sütésének első fázisával elkészültünk. Ugye ezt majd figyelitek a sütőtöket, hogy pont mennyit, körülbelül valahol ilyen 12 és 20 perc között lesz sütőtől függően. Ugye akkor jó, amikor már puha, tehát amikor, hogyha beleszúrjátok a kést, akkor már azért látszik, hogy megpuhult, és hogyha egy kicsit már kapott egy ilyen pici pörzsanyagot, az nagyon klassz. És akkor most lesz az, hogy rá locsoljuk ezt a harisszás mázat, és azzal tesszük be vissza, és ugye azt szeretnénk, hogy az egy kicsit úgy rá karamellizálódjon és rápiruljon. Ezzel majd össze is forgatjuk egy kicsit, hogy mindegyik oldalán érje, de azért óvatosan, hogy ugye lehetőleg ne törjük szét a krumplikat, és még egy plusz sütőtől függően nyilván még egy ilyen 10 percet kap, amíg szépen megpirul. És akkor jöhet is a tálalás. Egyébként ezt tálalhatjátok akár ilyen rusztikusan, nagy tálban, family style, többen vehetnek belőle, vagy ilyen kicsit elegánsabban, egyszemélyes adagokban. Az egyik kedvenc alapanyagom, ez egy hihetetlen puljai származású olasz különlegesség, nem tudom, hogy mennyire ismeritek, az a neve, hogy stracciatella, és ez gyakorlatilag úgy képzeljétek el, mintha egy ilyen szálakra szedett mozzarellát összekeverne az ember sűrű tejszínnel, hagyná egy kicsit állni, beszívná magát ez a mozzarella, ez egyébként tényleg így is készül, és egy ilyen szuper krémes, nagyon-nagyon lágy, folyékony állagú sajt, krémsajt tulajdonképpen, ami a végeredmény. És akkor még ebből is teszek rá. Tehát ez a harisszás sült édesburgonya stracciatellával. Most pedig következzen a harisszával egy igazi villámrecept, 4 hozzávaló, 4 perc, annyira szemtelenül egyszerű, hogy szerintem a többség el se hinné, hogy ez karácsonyi ünnepi vacsorára is bevethető, de ezt már is megcáfolom. Harisszával grillezett garnéla, tehát ezt azoknak ajánlom, akik szeretik az ilyen tengeri kütyüket. A 4 hozzávaló pedig, amire szükségünk lesz, ugye a főszereplő harissa. Ez most egy rózsás harissa, vagy ez a szárított rózsa azért ad neki még egy kis extra érdekességet. Egy pici méz, egy kevés jó minőségű vaj, amit megolvasztunk, és egy kis narancslé. Úgyhogy a vaj megolvasztásával kezdem, nem kell sok, tehát mondjuk ez egy ilyen evőkanálnyi vajat felolvasztunk. Egy kis tálkában összekeverjük a pác hozzávalóit. Ez ugye picit csípősebb azért, mint a barackos, de azért egy két kanállal nyugodtan lehet
Ennek a lényege az lesz, hogy a garnélára rá fog grilleződni ez a narancsos, hariszás, mézes, vajas pác, tunkolós. Harissza, ehhez hozzájön az olvasztott vaj, narancslé és egy pici méz. Ezt jól elkeverjük, és ebben a hariszás, mézes, narancsos mázban jól megforgatjuk a garnélet. Összeforgatja az ember, így nyugodtan el is tehetitek akár a hűtőbe, tehát állhat, és frissen az ünnepi vacsorakor, tálaláskor megy be 4 percre, kereken 4 percre a grillbe, és már kész is. Na hát ez tényleg 4 percig tart, úgyhogy ez minimális munka, úgyhogy itt tényleg nincs kifogás, hogy az ember miért ne álljon neki. És ennek viszont a lényege, hogy ez tényleg frissen, forrón kell tálalni, ez így finom, úgyhogy így ahogy van, ugye látjátok, hogy ott körülötte van ez a jó kis csilis, mézes, vajas szaft. És ehhez lehet mondjuk akár egy pici zöld salátát adni, de hát ami a lényeg, az pedig természetesen ilyenkor a friss bagett, mert hogy ez egy ilyen tunkolós dolog, tehát nyilván ezt a csilis, vajas, mézes, hariszás szaftot, ezt nagyon-nagyon jó akár hozzá tunkolni, hogy felszeletelve vagy tépve egyszerűen bagettet ad mellé az ember. Persze, ami itt marad utána a tepsiben, azt meg nyugodtan a csücskével ki lehet tunkolni. Szóval ez a hariszás, grillezett 4 perces, 4 hozzávalós garnéla. Remélem, hogy kedvet csináltam ahhoz, hogy a hariszát kipróbáljátok, tényleg hihetetlen változatosan lehet mindenfélét feldobni vele, próbáljátok ki joghurtokba, mártogatósokba, majonézbe, krumplipürébe, pácokba, húsmázakba belekeverve. Tényleg érdemes, remélem, hogy ezt a 2 fogást is kipróbáljátok az ünnepekre, úgyhogy jó étvágyat hozzá, jó ünnepi készülődést, és a pontos receptet pedig megtaláljátok itt a videó alatt, illetve a Culinarius weboldalán. Jó étvágyat!